Számos akciónk során tapasztaltuk, milyen könnyen pénzzé teszik a tolvajok az ellopott kerékpárokat. 2-3 ezer forintért perceken belül találnak olyat, akinek megér 1000 forintot egy kerékpár, telefon vagy laptop. Sokan nem is igazi bűnözők, hanem hétköznapi emberek, akik úgy képzelik, megérdemelnek ennyi jutalmat az élettől. Többségüknek fogalma sincs arról, hogy ha lopott holmit vásárol, azzal bűncselekményt követel. Budapesti csoportunk kísérletbe kezdett. Vajon mi történik, ha elkezdünk lopottként kínálgatni egy kerékpárt a főváros legforgalmasabb pontján, ahol állandó rendőri jelenlét van? Mennyi idő alatt találunk vásárlót, és vajon lesz-e, aki rendőrt hív? Szava, nem kell még egy kerékpár? Nem kell közben. Nem? Oké. Hello, bocsi, nem kell egy lopott kerékpár? Hello, bocsi, nem kell egy lopott kerékpár? Szia, hello, nem kell egy lopott kerékpár? Igen. Lopott, most lopott. El kéne nyomni. Az mit kell nyomni? 10 000 forint. Ez lop? Ez nem lop, nem? Nem lopta, nem? Hát most hozták a fiúk, aztán valahol pofán csapták, azt most így 10-esbe árulják. Jó, de hol loptad, az baj? Olcsó, 5000. 5000? Frankon 2000, csak tűnjön már el. Nem? Milyen viszont a Király utcának? Hova? A Király utcában van egy disztribúció. Melyik? Mert több is van. Hát csak kell balra mész, itt jobb oldalon. Van a hajta bajtár. Na, csak beviszed el oda, hogy bizományba. Azok bevesznek mindent? Hát bevesznek. Hát, Ja, jó. a legjobb, mert nem Csepel lett volna, hanem érdekelt volna. Ja, jó. Oké. Érted? Mert pont ezt a méretet keresem. Ezt a méretet. Az a baj, nehéz. Hát, hogy váltós pedig meg minden, szóval nem tudom. Jó néz ki. Teljesen jó, meg minden, csak tűnjön már el, nyakamon marad aztán. Hát hugázták, aztán most érted, hogy most lopták csába, aztán és nekem meg kell a pénz, aztán. Az a baj, hogy messze lakok, mert lakok ilyen kis kőbányán. A kerékpárlopási ügyekben gyanúsan járatos úr végül mégsem vette meg a kerékpárt, de érdekes információt kaptunk tőle. A hajtás-pajtás Király utcai üzletében megveszik a lopott kerékpárokat. Súlyos állítás, hiszen az ország legpatinásabb kerékpáros cégéről van szó, de mielőtt utána járnánk, folytassuk a kísérletet. Budapesti csoportunknak 10 percbe telt találni valakit, aki szemrebbenés nélkül megvette volna a lopott biciklit. Vajon debreceni társainknak mennyi idő alatt sikerül ugyanez a híres Mihály napi vásáron? Persze ezúttal is hangsúlyozva, hogy a kerékpár lopott. A forgatagban nem csak egyenruhás rendőrök cirkálnak, hanem civil ruhás nyomozók is szép számmal figyelik a gyanús elemeket. Lássuk, elkapják-e áltolvajunkat, mielőtt pénzzé teszi a lopottnak mondott kerékpár. Nem kapták el. Ismét csak 10 perc kellett, és beépített emberünk már is leadta a megbeszélt jelet, vevőre akadt. Figyelj, annyit megérnem, nem azt meg. Megérnem, azt tudom. Akkor nem? Nem, azt Tényleg megvettél volna egy lopott biciklit? Nem vettem volna meg. Akkor miért vetted elő a pénzt? Pontosan ezért. Hogy ne vegyed Kíváncsiságból. meg? Nem. Kíváncsiságból. Oké. Most pedig térjünk vissza Budapestre. Már tudjuk, hogy az utcán nagyon könnyű eladni egy lopott kerékpárt. Mielőtt azonban kipróbálnánk néhány kerékpárboltot, végezzünk egy teljesen másféle tesztet is. Mi történik, ha valaki elveszít egy laptopot egy forgalmas megállóhelyen?
Felhívják-e a matricára nyomtatott telefonszámot, vagy soha nem látjuk többé. Persze az utóbbi csak elméleti lehetőség, hiszen a GPS jeladóval felszerelt laptopot vetettük be. Nyolc percbe telt, mire valaki észrevette a táskát. Pont úgy néz ki, mint aki becsületes megtalálásra készül. És már indul is a táska. A metróban elvesztettük a laptop nyomát, az aluljáróban még rövid ideig észleltük, de az is eltűnt. Várnunk kellett, míg feljön a föld alól. A GPS jel hamarosan Angyalföldön bukkant fel. A Pasas a Róbert Károly körúthoz ment, onnan pedig Óbudára villamosozott át. Majd a Margit hídnál a 4-es 6-os villamosra. A Jászai Mari tértől gyalog ment, végül ismét a Lehel térnél állt meg. A Viktor Hugo utca sarkánál észleltük a laptop jeleit, egy használt elektronikai cikkekkel foglalkozó üzletbe vezettek. Steng István 7000 forintért adta el a laptopot, miután lekaparta róla a tulajdonos telefonszámát. A bolt tulajdonos azonban nem akarta visszaadni, kénytelenek voltunk rendőrt hívni, akik lefoglalták. Steng István nem csak a becsületpróbán bukott el, hanem jogtalan elsajátítás vétsége miatt büntetőeljárás is indult ellene. Ismételjük meg a kísérletet. Lehet, hogy a következő megtaláló becsületes lesz. Ezúttal a West End étterem szintjén felejtettük az asztalon a laptopot. Ha becsületes ember találja meg, nem is kell elvinnie sehová, leadhatja a legközelebbi biztonsági őrnek. Mire egy rövid kör után visszatértünk, ez a férfi ült a táska mellett. Rögtön szemet szúrt, mert amikor a táskát letettük, még egy székkel távolabb ült, vagyis pontosan látta, hogy otthagyták, mégsem szólt, hanem odaült mellé. Percekig várt, hát ha visszatér a táska gazdája, nem vette észre, hogy pár asztalsorral távolabbról figyeli őt a kamera. Végül megállapította, hogy vihető, és elindult vele. Kis dolga elvégzése után a parkoló felé indult. A parkolóban elveszítettük a nyomát, kiszúrta a kamerát és szándékosan rázott le minket. De a GPS jeladót nem tudta kijátszani. A nyugati aluljárón ment át, majd a Podmanicki utcán gyalogolt végig. Hamarosan utolértük a Kálmán Imre utcában. Teljesen logikátlan útvonalat járt be, mint aki kerülni próbálja a megszokott hazavezető utat. Megkerülte a háztömböt és bement egy épületbe az Alkotmány utcán. Perceken belül a lakás ajtaja előtt voltunk, bentről tiszta jelet sugárzott a laptop. Ideje volt hívni a rendőrséget.
5 perc sem kellett hozzá, hogy megjöjjenek, hiszen alig 2 sarokra volt a Szalai utcai kapitányság. Rögtön intézkedésbe kezdtek, hiszen legújabb ügyfelünk már is elkövette a jogtalan elsajátítás bűncselekményét, amikor nem adta le a talált tárgyat a West End biztonsági szolgálatának. Ahol ugyanis van állandó portaszolgálat, ezért a talált tárgyat az épületből kivinni bűncselekmény. Az ajtót csak hosszas csengetésre nyitották ki. Uram, ez a lényeg, hogy egy laptopot ő elhelyezett a West Endben, amelyben benne van egy GPS, és állítólag ő megtalálta ezt a laptopot, és elhozta ide magával. Pontosan. Ezt a laptopot keresnénk, hogy megvan, hol van. Nincs ilyen probléma vele. De hol? Itt van. Kabát alatt, fölött? Nem, itt van. Ez? Igen. A rendőrök csak a viccekben hülyék. Bekapcsolt laptop a konyhapulton, amit septébe letakartak egy kabáttal. Rendkívül becsületes megtalálónk azt állította, hogy el akarta vinni a rendőrségre leadni, de sajnos nem volt rá ideje, mert nagyon sietett egy találkozóra. Persze a fél kerületen át kerülő úton hazamenni arra volt idő. 100 méter tovább menni a Szalai utcáig, arra már nem. A laptopra matricázott telefonszámot felhívni sem. A matricát leszedni? Arra viszont igen. Becsületes megtalálónkat elő is állították, és ellene is büntetőeljárás indult, mint Steng István ellen. Tanulság: laptopot ne veszítsünk el Budapest utcáin, mert valószínűleg soha többé nem látjuk újra. De most már lássuk, mi az igazság abból, hogy egyes budapesti kerékpárüzletek szemrebbenés nélkül felvásárolják a lopott kerékpárokat. Ezúttal Facebookos közönségünk köréből válogattunk áltolvajt. Nézzük, mi történik, ha csóró Bidám-Bidámnak álcázott ügynökünk egy 3 millió forint értékű kerékpárral állít be egy üzletbe és bevallja, hogy lopott. Ha megveszik tőle, elég bajosan hozakodhatnak elő az orgazdák szokásos meséjével, hogy nem értenek a kerékpárokhoz. Elsőként Zed's Bike-ot céloztuk meg az Asztóriánál, ahol 2 epizóddal korábban Tigrist megtaláltuk. Igaz, hogy akkor azonnal visszaadták, de vajon becsületből, vagy azért, hogy magukat fedezzék? Ügynökünk el sem jutott a boltig. Az üzlet tulajdonosa már az udvarról is kis híján a taknyán csúszva vágta ki. Vagy kimész most, vagy beviszlek oda, bezárlak, és kívom a rendőrséget. 20-25 nehogy már izé. Tudod bizonyítani, hogy... Észnél vagy? Na, ezt itt vitatkozunk. Jól csináltátok, semmi gond. Ja! Te izé van? Persze. Kíváncsi vagyok, hogy hol veszik át. Azt. Az Zed's-ben tehát nem vesznek lopott kerékpárt. Most pedig lássuk, igazat mondott a csibész a Nyugatinál. A hajtáspajtás Király utcai kerékpárüzlete következett. Vegyétek már meg, figyú. 30 C. Bizományba itt tudod hagyni, és személyigazolvány kell hozzá. Mennyire veszitek meg? Nem mondod, hogy 30 ezeret szeretnél. Hát jó lenne. Figyú, nem vagy kicsit meleg a bicikli? Az alatt nem mit értesz? Hát, látjál, hogy Én személyigazolványt kérek tőled, tehát hogyha ha nem a tiéd a kerékpár, azzal te aláírod, hogy ez a kerékpár a tiéd, akkor és ide bejön a kerékpárnak a tulajdonosa, hogyha nem te vagy a tulajdonos, akkor ebből rendőrségi ügy lesz. most azért már loptuk a bátyámmal, és akkor már nem veszitek át. Hogy mi van most? Ne, én csak bizományba veszek be egy biciklit. Tök mindegy, hogy két tőled, te ide adod a személyigazolványodat, lakcímkártyádat, csinálunk egy átvételi papírt, hogy te itt hagyod bizományi értékesítésre. Oké. Nekem azt mondták, hogy lesznek itt lopott biciklit, eljöttem, tehát nem hallgattak. Egy-két ismerősömtől neveket nem mondok, nem szokás. Az alkudozás csak terelés volt. Még ügynökünket szóval tartották, a raktárból egy srác hívta a rendőrséget, egy másik pedig kiszaladt az utcára rendőrt keresni. Jó estét kívánok, én Jálátila vagyok a hajtáspajtás kerékpárszervizből, és egy új ember most próbál nekünk eladni egy nem lopott kerékpárt, hanem nem lopott kerékpárt. Mit megyél? Gyerül egy kicsit. 7. kerület, Király utca 83. A hajtáspajtásban tehát, bármit gondolt is az a csibész, nem vesznek lopott kerékpárt.
Több mint 2 évtizedes történetük során csak egyszer fordult elő, hogy a bizományi árusításra átvett kerékpár lopott volt, de azt át is adták a rendőrségnek az eladó adataival együtt. Szóval a tolvajok jobban teszik, ha elkerülik ezt a helyet. Harmadik próbahelyszínünket sem véletlenszerűen választottuk ki. Pár héttel korábban megkeresett minket egy lebukott kerékpártolvaj, aki nemrég szabadult a börtönből. Információt ajánlott nekünk, persze pénzért, más tolvajokról, orgazdákról. Egyik találkozásunk során említett egy boltot, amelyik tudomása szerint több tolvajt is foglalkoztat. Az Ecobike a 20. kerületi Baros utcában. Harmadikként ide látogattunk el. Megvennétek? Tiéd? Hát, meleg. Mondjuk úgy, hogy meleg. Ez lopott? Igen. És ki lopta? Hát, én meg bátyám, de most itt is, úgyhogy... És honnan? Ez legyen elég dolog. Na jó, de Budapestről? Budapest. Vidék az nekünk nem jó. Krisztián? Én azt mondom 100. De akarod? Jó, 100. Krisztián, gyere ki! Haló? Csak. Lopott bicikli. 100. 100 000 forint. Jó, hátsó defektes igazad most. És mikor? Most? Nem. Mennyi ideje? Egy hónap nagyjából. Kicsit már. Pirossal van fószerelve, úgyhogy az elég jó. Akarjátok, lehet 80 is. Nekem az is jó. És honnan? Honnan van? Budapestről. Pestről. Vidék az nem jó. Innen a környékből? Hát itt nyugodt környék, hát emberek, te is tudod, hogy nem nagyon zárják. Most az ilyen kis lapot, ez nem nagy dolog. De innen a kerületből? Kerület, hát mondjuk 8 kerben ilyen nem lesz. Én nekem meg a harmadik messze van. És az azért egy kicsit neccesebb már. Ráadásul kerület. Legyen 50? Nem kell. Biztos. De figyelj, most legyen 40, mondom az. Nem a pénz miatt. Mert azért ilyet még egyszer se vettem. Meg ráadásul innen a kerületből. Hát figyelj, a rendőrség keres, ott van a szemigazolványszámom, én megadom, és akkor, mert én nem tudtatok semmit az ügyre, aztán kész. Ez az én dolgom onnan. Ti legálisan megveszitek, onnantól fogva az én dolgom. Hát azért nem ilyen egyszerű, azért nem. Tehát hogyha nem jó az üzletemnek az, hogyha elterjed valahogy lopott bicikliket árulunk. Figyelj, vidéken lepasszolódott biztos nem keresik. Mondjuk Debrecen. Biztos, hogy Debrecenben keresik. De nem, tehát ebből nem. Tehát nem akarok ilyen lopott dolgokkal foglalkozni. Figyelj, megadom a személyigazolványszámot, lakcímkártya, utána az én dolgom. De utána a rendőrség nem tudok egy csinálni. Mert van egy tisztességes adását, hát mi az? Az a papír, akkor utána már tisztozik ti részletekről. Hello. Ciao. Hello. Szia. Kész a verva. Úgy nézem, át kellett tekerni. Nem lehetett megoldani máshogy. Már a magyar állapotban volt elég. Mi arról mondja állapotban? Levettem, az olyan állapotban volt. Megveszitek vagy most? Megveszitek vagy most mi van? 30-at adok érte. Akkor 30? De nem tudjuk valami. Én kívánjuk te sokat és nem beszélem rá, úgyis a 30-at vagy. Jaj, akkor adjam a ide. Nem kell, dehogy is. Már azért fékhatás. Van valami mondani valótok arról, hogy egy 3 milliós biciklit 30-ért akartok megvenni? Nem akartam megvenni a biciklit. Hát ott van hátul a bicikli, és 30-at akartál adni. De mit mondtam?
Hányszor mondtam? Hányszor mondtad? Mit szólsz? Nem akarta megvenni a kerékpárt. Tényleg? Tényleg. A srác hülye valószínűleg, ugye? Nem hülye. Meg hülye az a kerékpártól is, aki a tippet adta nekünk, hogy ti lopott bicikliket vesztek be. Ki? Hát azt most nem fedem föl. Elég sokat fizettük neki egy listáért. Hogy melyik boltokba tudunk eladni lopott kerékpárt gond nélkül. És úgy látszik, hogy ebben igaza volt, hozzátok lehet hozni. Ez átvágása a kerékpárboltosnak. Tehát igen? Direkt akartad mondta a srác, hogy lopott a kerékpár? Igen, mondta. És te megvetted volna 30-ért? Nem akartuk megvenni. Nem akartuk megvenni. Akkor miért van hátul? Azért akartuk hátravinni, hogy elmondta, hogy megadja a személyigazolványát. És azzal elfordultuk volna a rendőrséghez. Állj, ez volt a terv? Rendben, de mikor közölte ezt Marosi úr az alkalmazottjával? Netán gondolatolvasó? Igen. Hát elvileg fölvette ez a készülék. Igen, azt megmondtam, hogy személyigazolványt adok. Azt mondtad, hátra visszük, itt van. Hátra visszük, oké, mondom, akkor megveszed, azt mondta, persze. Ott van nálad a pénz. Azért nem akartam, hogy kiabálja itt a vevőim előtt. Nézd meg, tudom, hogy tele van 20 000-sel a zsebed. És nem akkor vetted elő, amikor itt voltak az emberek, hanem ott, hátul. Ennyi pénz van nálam. És akkor én ezt honnan tudom, hogy ez van nálad, ha nem mutattad meg? Mi az, hogy honnan tudod, hogy van nálam? Azt én honnan tudtam, hogy nálad... Bárkinél lehet készíteni. Mert olyan átlagos, hogy mindenki ennyi pénzzel mászkál a zsebében. Ezt én honnan tudtam, hogy nálad van 20 000-es? Ezt hiszem egy kerékpárkereskedőnél ez átlagos. Bent van a pénztárban a pénz. Hol máshol legyen. Miért? És amikor én miért van hátul a biciklim? A rendőrségről egy büdös szót nem szóltatok. Amikor én elmegyek áruért. És megint állj. Szóval árut venni készült Marosi úr. Péntek este 6:30 után vajon hol? Miről nem szólt? A rendőrségre egy büdös szót nem beszéltünk. Azt megmondtam, hogy meleg a bicikli, ezt is tudtátok. Azt mondtátok, hátra viszitek, jó, rendben. Azt mondtad, hogy... Azért vittem hátra, mert bejött a vevőm, és nem akartam, hogy itt lopott bicikliről kezdje le társalogni. Azt mondtad, hogy 30 000. Mondom, figyelj, kiszólok a tesóknak, nem lehetne 30-et? Azt mondtad, nem 30. Mert nem lehetett leszerelni, mert itt volt a vevőm, és azért hívtalak már be oda hátra, hogy ne itt kiabálja a lopott biciklit. Szóval ügynökünk kiabált, és lopott kerékpárról beszélt, miközben a vevők bejöttek. Tekerjük csak vissza a felvételt, nézzük meg. Hello. Hello. Kész a verva. Úgy nézem, át kellett tekerni. Nem lehetett megoldani máshogy. Már tagadja állapotban volt a rég. Mi arról mondja állapotban? Lemettem, az olyan állapotban volt. Megveszitek, vagy most? Megveszitek, vagy most mi van? 30-at adok érte. Nem azonnal hívtad a rendőrséget. Persze, mert akkor kiszaladsz. Két ilyen eléggé testes ember nem tud egy ilyen gyereket megfogni, mint én. Testes, tényleg testes. 50 kiló, én meg 70. Tényleg testesek vagyunk. Nem az. Nem vettük meg a kerékpárt. Én nem is azt mondtam, hogy megvettétek, de meg akartátok. Akartuk. Hát basszus, valamit csinálnom kellett, mert nem hagytál békén. Itt mondtam, hogy nem vesszük meg. Meddig mondtam neked, elvileg fölvetted a szöveget, nem? Itt mondtam neked, hogy innen de aztán álltál a dologra, nem azt mondtad, hogy menjek innen és akkor kizavarsz. Bejöttek a vevőim és nem akartál minket békén hagyni. Többször is végighallgattuk a felvételt, egyszer sem mondták neki, hogy menjen el, sőt. Erőszakoskodtál velem. És akkor te mint bolttulajdonos nem tetted meg, hogy kizavarsz. De milyen bizonyítékod van erre, hogy én meg akartam venni a lopott biciklit? Ha megvettem volna, akkor ott van nálad a pénz, és nálam meg a bicikli itt van. De én kijöttem, és azért megbeszéltük, hogy a kamera akkor bejön, és akkor ezt megbeszéljük, hogy akkor ti lopott bicikliket akartak venni. Lopott biciklit vettetek volna meg. 30 000 forintért. Most arról beszélsz, hogy volna meg. Úgyhogy szerintem ne szaporítsuk a szót, adjátok vissza a biciklit. És akkor engem földeztek az internetre, meg mindenhova a tévébe, hogy az Ecobike az lopott kerékpárokat vásárol. Igen, pontosan így van. Az akció után figyelmeztetést tettünk közzé, hogy az Ecobike üzlete valószínűleg nem tiszta. Az üzlet tulajdonosa erre feljelentéssel fenyegetőzött. Mindez 2013. októberében történt. E film megjelenésének idejéig, azaz áprilisig nem kaptunk idézést semmilyen hatóságtól.